nagyon megviselt mindenkit, hogy félbeszakadtak a próba folyamatok, úgyhogy nagyon jó volt újra találkozni a társulattal és befejezni a megszakadt munkát. Most mind dolgoztok éppen? A mi csapatunk most a francia rúdugást próbálja Mohácsi Jánossal, ami egy nagyon pikáns, hadszereplős vígjáték lesz, és ennek a díszletében ülünk most jelenleg. Mennyire volt hasznos az, amikor nem valóságban próbáltatok, hanem csak esetleg Zoomon keresztül? Hát a másik produkció, ők próbáltak továbbra is Zoomon. Nekem személy szerint csak szövegösszemondó próbáim voltak, úgyhogy az arra volt jó, hogy ne felejtsük el a szerepeinket. Milyen érzés volt a legelső nap belépni végre ide megint a színházba? Hát nagyon felszabadító volt, mert nem tudtuk, hogy meddig tart ez a dolog. Sokáig olyan beláthatatlannak tűnt, és még azt is mondták, hogy talán fél év is lesz. Úgyhogy nagyon örültünk, hogy befejezhetjük a munkákat. És akkor a következő évadban neked milyen szerepeid lesznek, mit vársz? Nekem a következő szerepem az Hamu Pipőke lesz, Markó Robival, aki egy meghívott rendező, nemrég végzett a színművészetünk. Már folynak a munkálatok a próba előtt. Ezek az a jó. Aztán pedig Keszég Lászlóval a Linda Vista, és a negyedik bemutatón pedig Mohácsi Jánossal lesz a Herceg.